Az autizmus diagnózisa egyfajta kulcsot vagy térképet jelenthet a megoldásokhoz, ezért érdemes úgy gondolkozni erről, mint hogyha kaptunk volna magyarázatot a viselkedések hátterében álló okokhoz. Úgyhogy a diagnózis általában segítséget jelent, az ellátásokhoz való hozzáférést jelenti, úgyhogy bármennyire is megrázó és nehéz lehet a diagnózis tényét megismerni, tulajdonképpen úgy tekintjük ezt, mint az első lépést a megoldáshoz.